kormány és a Dansk Folkeparti megállapodik a szennyezett talajról. Dánia számos települése még mindig küzd a régi vegyi üzemek szennyezésének utóhatásaival. Az a kérdés, hogy kinek kellene megfizetnie a korábban a vegyi üzemek által szennyezett talaj megtisztítását, bár évek óta sok helyi közösséget és politikust bosszant. Most talán a segítség úton van, azon települések számára, akik egyszerűen nem engedhetik meg maguknak a szennyezett talaj megtisztítását vagy eltávolítását. Az új egészségügyi reformvita részeként a kormány és a Dansk Folkeparti megállapodtak abban, hogy 2030-ig 600 millió koronát különítenek el az olyan volt vegyi üzemek helyének megtisztítására, mint a Keminova és a Grindsted-Werkel. Ezeknek a helyszíneknek a tisztítása az egészségügyi reform tárgyalások során merült fel, és mivel a kormány el akarja távolítani a regionális tanácsokat, így a felelősség az államra hárul. A világ első tengeri csillag liszt üzeme nyílik meg Dániában. Az új, a tengeri csillagok élelmiszerré való átalakításának folyamata a halászok és a gazdálkodók számára előnyös helyzetet teremthet. A Limfjordban a tengeri csillagok populációjának robbanásszerű növekedése károsítja a terület halászati ágazatát. Akár 50 tengeri csillag is lehet négyzetméterenként, és ez már néhány éve komoly problémát okoz a halászoknak, mert a csillagok megeszik a kagylókat és az osztrigákat. A StarPro projekt a Dán Élelmiszer és Környezetvédelmi Minisztérium által támogatott 4 éves együttműködés és fenntartható módot talált, amivel a tengeri csillagokat egyfajta lisztté lehet átalakítani. Amikor egy nagy tengeri csillag tömeg áthalad egy kagylókkal és osztrigákkal benépesített partszakaszon, meglepően rövid idő alatt mindent elfogyasztanak, mondta Jens Kjerulf Pilsen, professzor, a DTU Aqua és StarPro projekt vezetője. Az egyetemek, a halászok és az élelmiszertermelők kifejlesztettek egy tengeri csillagokból készült lisztet, amely a szerves takarmányozás része lehet. Egy speciálisan kialakított berendezést fejlesztettek ki, hogy a tengeri csillagokat fenntartható módon tudják betakarítani, mielőtt azokat a gyárba szállítják, ahol lisztet csinálnak belőlük. Hosszú kanyargós út, amely összehozhatja a magányos embereket. Elfoglalt lesz a következő hónap a Március a magányosság ellen nevű mozgalom számára. Április 1-től 28-áig egy 550 km-es túrát terveznek, amely Koppenhágából indul, keresztül a kelet-zélandi Langeland és Fynenen, végig a Jutlandon egészen Aalborgig. A mozgalom célja, hogy a magányosságot a nemzeti stratégiában mint egészségügyi, mint társadalmi kérdésként kezeljék, valamint a közösségi és társadalmi felelősségvállalás szükségességének hangsúlyozása a magányosság elleni küzdelemben. A becslések szerint Dániában a 35 000 ember érzi magát komolyan magányosnak, és a probléma különösen a 16 és 29 évesek, valamint a 80 év feletti emberek körében jellemző. A vizsgálatok azt mutatják, hogy a magány növeli a magas vérnyomás, az álmatlanság és a depresszió esélyét. Ráadásul a hosszú távú magányosság a dán társadalomnak évente körülbelül 8 milliárd koronájába kerül. A Március a magányosság ellen 2017-ben indították el a magányosság elleni polgári mozgalmak szervezői, akik például a közösségi vacsorákat és más hasonló rendezvényeket is kitaláltak. A mozgalmak egy nemzetközi erőfeszítés részét képezik olyan országokban, mint az Egyesült Királyság vagy az Egyesült Államok. A Március a magányosság ellen mozgalomnak több mint 1600 követője van a Facebookon, és ha többet akarsz róla megtudni, a videó alatt a leírásban megtalálod a linket a Facebook oldalukhoz. Egy dán tanulmány szerint az éjszakai munka növeli a vetélés kockázatát. Egy új dán tanulmány, amelyet a Bispebjerg és a Frederiksberg kórháza kutatói végeztek, azt mutatja, hogy heti 2 éjszakai műszakban történő munkavégzés 30%-kal növeli a vetélés kockázatát. Úgy tűnik, hogy az éjszakai munka akut hatást gyakorol a terhességre, nem csak a folyamatosan éjszaka dolgozók számára, hanem azoknak is, akik váltott műszakban dolgoznak, mondta Paula Hammer, a tanulmány egyik kutatója. 22.477 terhes nő, főként orvosok és ápolók adatait használták, és terhességük menetét összehasonlították az általuk dolgozott éjszakai műszakok számával. Az eredményeket most közzétették az Occupational and Environment Medicine nevű tudományos szaklapban. A fő következtetés az, hogy a terhesség első 22 hetében 2 vagy több éjszakát hetente dolgozó nőknél nagyobb a kockázata a vetélésnek. A tanulmányunk rámutat arra is, hogy a heti 1 éjszakai műszak nem növeli a kockázatokat, mondta Hammer. A parlamenti többség komolyabban akarja büntetni a pszichés bántalmazást. Ha elfogadják a javaslatot, akkor az új törvény lehetővé tenné, hogy a pszichológiai zaklatást akár börtönbüntetéssel is sújthassák. A parlamenti többség támogatja az igazságügyi miniszter Søren Pape Poulsen által előterjesztett új intézkedést. Lényeges, hogy a fizikai és pszichológiai erőszakot egyenlővé tegyük.
Láttunk olyan embereket, akik szörnyű kapcsolatokban élnek, amelyekben a pszichés erőszak volt a domináns tényező, és ezzel valamit tennünk kell, mondta Paulsen. Konkrétan a törvény lehetővé tenni, hogy bárkit, aki a háztartáshoz tartozó másik személyt mélyen megalázza, visszaélésszerű vagy sértő cselekményekre kényszeríti, akár 3 évig terjedő börtönbüntetésre is ítélhessék. Ez vonatkozik az élettársra, házastársra, szülőre, nevelőszülőre vagy a testvérre. A kormány azt szeretné, ha a büntetőjogi alapokmány különleges záradékot tartalmazna az ilyen típusú esetekre. Az akut betegek forró drótja 18-13-ról 113-ra változik. Ha akut betegség miatt kér segítséget, akkor hamarosan ugyanazzal a számmal hívhatod egész Dániában, a 113-mal. 2014 óta a koppenhágai lakosoknak a 18-13-at kell hívniuk, amikor súlyos betegségük miatt az általános sebészeti nyitvatartási időn kívül szorulnak sürgős segítségre. Ez hosszú sorokhoz és figyelmen kívül hagyott tünetekhez vezet. A változás része a kormány új egészségügyi reformjának, amely a közelmúltban jutott tovább a parlamentben a Dansk Folkeparti támogatásával. Az új 113-as vészhívó szám a következő évben jön létre, feltéve, hogy a kormány hivatalban marad. Vészhelyzet és életveszélyes helyzetek esetén azonban a nemzeti hívó a 112 marad. Egyre nagyobb terhet jelentenek bizonyos külföldi diákok. A dán kincstár már régóta küzd azzal a problémával, hogy elveszíti a külföldi diákoknak folyósított tanulmányi hitelt, mivel sokan az iskola elvégzése után elhagyják Dániát, anélkül, hogy visszafizetnék azt. Kb. 234 millió koronát nem fizettek vissza más EU-s országokból érkező diákok, és az uniós szabályozás hiányosságai miatt a dán hatóságok nem tudták visszaszerezni a pénzt, miután a diákok elhagyták Dániát. Ugyanakkor messze nem ez a legnagyobb összeg. 389 millió koronával az EU-n kívüli országokból érkező diákok tartoznak, és ezt még nehezebb visszaszerezni. Ennek következtében a GSTUELSEN, a SCAT alosztálya most úgy döntött, hogy egy adósságbehajtó ügynökséggel fog együttműködni, hogy az segítse őket az EU-n kívüli adósságok begyűjtésében. Megnyitott a látványos kilátó Zélandon. Majdnem 5 év tervezés és 1 év építés után a Camp Adventure megnyitotta kapuit, hogy a látogatók megtekinthessék Skandinávia első élménytornyát. Azt remélik, hogy csupán ebben az évben legalább 100 000 látogatót vonz magához. A 45 méter magas torony Gisselfeld Kloster erdejének közepén található Dél-Zélandon. A látogatók egy 900 méteres sétányon juthatnak el a toronyhoz, a dombos erdőn keresztül, majd a torony tetejére a 650 méteres rámpán juthatnak föl. A hivatalos megnyitó szombaton zajlott le Lars Løkke Rasmussen és más közjogi méltóságok részvételével. A Camp Adventure tornya minden nap 10 és 18 óra között tart nyitva, kivéve csütörtökön, amikor nyitva tart 20 óráig. A jegyek fejenként 125 koronába kerülnek. A Folkeparti az Európai Uniós bevándorlókba is belerúg. Az elmúlt években a munkaerő hiány az egyik legnagyobb potenciális akadálya a dán gazdaságnak. Számtalan elemzés és jelentés figyelmeztet arra, hogy a munkaerő hiány és főleg a szakképzett munkaerő hiány súlyos gondokhoz fog vezetni a jövőben, ha nem tesznek valamit. Ennek ellenére a bevándorlás ellenes Dansk Folkeparti látszólag mindent megtesz annak érdekében, hogy ez a probléma ne oldódjon meg. Bár ha jóhiszeműen állunk hozzá a dologhoz, akkor nyilván nem ez a cél, de a bevándorlás ellenes intézkedéseik megnehezítik a helyzet megoldását. A legújabb előterjesztésük azt javasolja, hogy az állandó tartózkodási engedélyhez szükséges 5 éves Dániában való tartózkodást, mint előfeltételt emeljék fel 8 évre. Ezt korábban 2 lépcsőben megtették már az EU-n kívüli polgárok esetében, ezúttal azonban az európai polgárokra is ki szeretnék terjeszteni ezt. Ezen változás mellett egyéb szigorításokat is tartalmaz a javaslat. A Felsőoktatási és Tudományos Minisztérium 2017-es adatai szerint a külföldi hallgatók 80%-a hagyja el Dániát a tanulmányaik befejezését követő 2 éven belül. Ez valószínűleg a Dániában való letelepedés bizonytalanságának köszönhető. Az Århusi Egyetem 2016-os tanulmánya szerint a bevándorlási szabályok Dániában 3 havonta módosulnak. A gyakori változások és az állandó lakóhelyi követelményeinek folyamatos szigorítása alapvető bizonytalanságérzetet és kiszámíthatatlanságot eredményez. Ha a letelepedésre és az állandó lakóhelyre vonatkozó szabályokat folyamatosan változtatják, a dán munkaadók számára nehezebb lesz toborozni és megtartani a képzett külföldi munkavállalókat. A dán munkáltatóknak még akkor is kihívásokkal kell szembesülniük, ha meg akarják tartani a dán állampolgárságú munkavállalóikat, akiknek külföldi házastársuk van, akik nem felelnek meg a családegyesítési követelményeknek. És mára ennyi volt a heti hírösszefoglaló, és én köszönöm, hogy velem voltatok.
És ez alkalommal is szeretném nektek elmondani, hogy a jövő hónapban, vagyis áprilisban, tekintve, hogy elmegyünk Toszkánába és elmegyünk Edinburghba is, sok lesz az utazós vlog, és sokkal kevesebb lesz a dániai téma, emiatt és az utazások miatti fölborult hétköznapi megszokott rend helyett a híradóból is kevesebb lesz, és nem a megszokott időkben, bárki tudja. Én igyekszek mindent megtenni. Ne felejtsétek el, hogy az erre vonatkozó infókat, vagyis hogy mikor mi lesz a téma, azt én előre meg fogom írni a csatornának a Facebook oldalán, aminek a linkjét megtaláljátok a videó leírásában, szokás szerint. Ezen felül, akit nem érdekel az utazós téma, azoknak, hát igen, azoknak nem az április lesz a kedvenc hónapjuk már, ami az én csatornámat illeti, de azért remélem, hogy sokatokat érdekel majd, mert szerintem izgalmas, és a külföldi utakról is vissza fogunk térni, és fogunk még Dániával foglalkozni bőven nagyon sokat, úgyhogy mindenképpen kövessétek nyomon a csatornát. És az utolsó, amit még ezzel kapcsolatban szeretnék elmondani, hogy nem minden megszokott dániás tematikájú Facebook csoportba fogom az utazós videókat megosztani, mivel volt, amelyik ezt sérelmezte, mármint hogy nem dániai témát osztok meg rajta. Viszont van amelyiken ez nem probléma, és ebből a szempontból is fontos, hogy a csatorna a Facebook oldalán kövessétek nyomon, hogy mikor kerülnek föl új videók, vagy természetesen, ha feliratkoztak a YouTube csatornára, akkor ott is nyomon tudjátok követni, pláne, hogyha a kis csengő jellel még az értesítést is bekapcsoljátok. Szóval ne elsősorban a Facebook csoportokba keressétek az új videókat, hanem a csatorna Facebook oldalán, illetve magán a csatornán. Azért lesz, amelyiken megjelenik. Úgyhogy, mint ahogy mondtam, a Facebook oldalt megtaláljátok a videó leírásába, és a csatornára pedig iratkozzatok fel itt. És én ezzel le is zárom ezt a dolgot, és találkozunk, azt hiszem, Firenzében. Sziasztok!